Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a mai videóban, és a mai videóban látszik, hogy kiérítettünk mindent, lovardát elszedtük, felporszívoztunk, és most fogunk, ugye a lovakat fogjuk elhelyezni. Látjátok, jöttek a lovak, és most a lovardát fogjuk berendezni. Szóval most megpróbáljuk ezeket a karámokat összerakni újra, mert mindent is szétszettünk nagyjából. Szóval minden. Tudsz, hogy van. Itt vannak a karámok, illetve még itt vannak. Itt vannak a karámok, még ott raktam őket. Remélem most több ház lesz. Gyorsan összerakom őket, hogy szeretném majd őket megmutatni. Hát így tudtuk ezeket így elhelyezni. Még ugye vannak ilyen, amiket én csináltam, karámokat, azok vannak még. Szerintem csak azok vannak egyébként, igen. Itt lesz egy nagy karám, ugye. Itt van egy kicsit kisebb karám, itt van két karám, de ezek ilyen négy szögesek csak. Szóval igen, most elhelyezem a többi karámot is. Hát így tudtuk őket elrendezni. Itt vannak, szerintem egyébként nagyon jók lettek. Itt egy kicsit kiszorodott, de ez nem baj. Ez nem baj, hogy kiszorodott. Ebből szerencsére nem szorodott ki. Szóval igen, ezt vissza fogjuk rakni most. Hát hova rakjuk vissza? Igen, vissza fogjuk rakni a karámhelyre. Jöhetnek a kellékek, mindjárt ki is rakom őket. Igen, itt vannak. Ki is szedtem őket, és akkor megpróbálom elrendezni. Ugye itt vannak ezek a kajás kaják. Ezt ide fogom szerintem berakni. Oda. Van ugye még egy színeg. Ezt ide rakom be. Akkor mit vannak még itt? Ez kell. Meg ez. Ezt. Jaj. Jaj, de benne vagyok. Jó. Ezt oda fogom szépen betolni. Itt néz ki az egyik karámunk. Itt az egyik táp szép. Kis tápocska. Ide rakom. Ide fog jönni a többi táp is. Ezek a kicsi vödrösök. Nem mennek, vagy ezek nagyobb vödrösök. Ugye itt van az a... Hol van a másik? Itt van. Itt van a két olyan kötőfékünk. Egyik erre fog menni. Mondjuk legyen a... Ez az a csődörkarám. Igen, hogyha a csődörkarám, akkor ez ide jön. Jaj, mindjárt nőttem, csak nagyon nehéz. Jaj, jó. Felraktam. Ez a kancakarám. Kancakarám. És itt kihapúzom. Itt van. Kancakarámra. Igen, az jön. Akkor mindjárt megcsinálom még ezeket. Hát el is rendeztük. Itt vannak. Nézzétek milyen. Itt vannak az ugratók. Ő a csődörkarámnak lesz a felelőse, kancakarámnak, ott két díjugratóló lesz, ezekben westernesek, két westernes ló, így lesznek az iskolalovak, ővé lesznek az iskolalovak. Szóval igen, így néz ki, és akkor jönnek a lovak, mindjárt ki is rakom őket. Ha ki is vannak rakva a lovak, most el fogjuk őt helyezni. Ugye Caspian, mivel egy csődör, hát természetesen a csődörkarámba rakjuk be. Jaj, így. Csődörkarámba van. Akkor ezt sem csináljuk meg a csődörkarámot. Vihar fog a csődörkarámba menni, ugyanis ott van a pöcörője. Igen, Villám is, vagy Vihar is fiú. Örök csontjaim! Oda megy a Caspianhoz. És akkor hol van a másik csődörünk, mert most nem találom. Hol van? Látjátok? Sose látom őt. Nem jött.
csődöröm? Hol van a csődöröm? Itt van, nem ismertem fel. Itt van a másik csődöröm. Spuncs. Ő is ugye a csődörkarámba fog menni. Oda. És megjöjjön a kancakarámba. Ugye mindjárt menjünk sorba. Itt is iskolalovak lesznek. Itt egy iskolaló például. Nem tudom. Itt van. Egy kanca. Őt Mézinek hívják. Ugye? Mézi oda meg fog kerülni. Ájja! Eldölt. Jaj. Jó. Akkor most jöjjön, mondjuk, nem ő, mondjuk, nem ő. Ő iskolaló. Ő de megy majd a Mézi mellé szerintem. Bár mondjuk, jó. Akkor menjen Mézike mellé. Ott a Mézike mellett jól van. Jöjjön a következő. A két díjugratós karám. Hát egyébként abba Kefírt terveztem. Meg Rózsát. Szerintem akkor menjünk Kefír meg Rózsa oda. Oké. Akkor ebbe fog menni Kefír, abba a nagyobba. Oda. A Rózsa meg ide megy. Jaj, öjni. Itt van a két díjugratónk. És jön a kancakarám. Végre jó, egy kis kancakarám is van. Hát nem tudom, kevés lovam van. De mindegy. Szerintem jöjjön Kamilla a kancakarámba. Ő biztos oda megy. Meg akkor megy a Gyömbér. Oda mentek kettem. Jön a két boxunk, amiben a westernesek lesznek. Hát két iskolaló. Ő egy kis póni westernes, szegényke. Egyedül van, bár mondjuk. Ő iskolaló, mégiscsak. Ő oda megy, vagy mert ez egy iskolaló krám, ez egy kis westernes póni, szegény kanca ott egyedül van. Neki mondjuk van kis csikója, szóval ő a kis csikója, szóval ketten vannak. De ja. Ugye van még két kis csikóm, a Dakota meg a Pötyi. Ők is szerintem oda fognak menni a tulipánék mellé. Nem valószínű, de lehet. Szóval szerintem akkor oda berakjuk őket. Ez egy anyai víz. Mondjuk, csináljuk azt, hogy mondjuk neki 3 kis csikója van, de mondjuk az nem jó. Arra, ő eredetileg egyébként Pötyinek a kis lánya, ugyanis Pötyi. Hát igen, nem tudtuk máshogy őket elnevezni. Jó, viszont Dakota meg a Kamilláé, szóval ő meg megy a Kamilla mellé jön a Dakota. Mindegy, fekszik, most csináljuk azt. Ő most fekszik. Van 3 lovunk. Ő egy iskolaló. Ő is. Meg ő is. Ők fognak ebbe a karámba, illetve ilyen boxos karámban, mert nyitott tető, viszont fűtött padló, vagy hűtött padló. Jaj! Igen, szóval lehet választani. Ide rakjuk akkor szedret, szerelelmet, és pelyhest. Szóval, megmutatom. Itt van szeder, szerelem, pelyhes, kami, daki, villám, gyömbér, tulipán, rózsa, kefír, mézi, pötyi, vihar, kaszpián, puncs. Itt a vardránk. Nagyon menő. Itt van a szertáros
Itt van Anna, Viola és Maja. Szóval itt vannak. Hát igen. Szerintem ennyi is lett volna ez a mai videó. De még van egy dolog, amit meg szeretném nektek volna mutatni, mindjárt mutatom is. Itt Caspian, a gyönyörű hobby horszos pacím. Nézzétek, milyen szép kis fonatja van. Igen. Most ilyen karácsonyi hangulatban vagyunk. Van 2 kötőféke. Egy ilyen kék. Szerintem ez nagyon szép. De egyébként nekem a kedvencem ez a bordó. Ez a bordó nagyon tetszik. Ennek a bordónak a kötő, ugye ez a szára, ez nekem nagyon bejön. Meg illetve maga a kötőfék is olyan szép, meg hogy itt ilyen párnás itt a kék, az egy ilyen normális kötőfék. Ez nem lehet így ezt normálisan felcsavarni, elnézést kérek, hogy nyom csavart. Itt van. Caspian kiszórta a kajáját. Caspian, te kis pacim. Most nagyobb összeszedtem, itt van egy kicsi. Jaj! Ne van Caspian, szia! Akkor még visszamegyünk gyorsan egy kicsit Lovardához. Igen, még egy dolgot elfelejtettem, hogy ezt összerakni, illetve a 2 kis kabátot felhelyezni, ezt még meg akarom nektek mutatni. Tehát nagyon merő. Igen, eldőlt ez a 2 ló. Most aludni akarnak, úgy látom, éjszaka van nekik. Szóval, itt van egyik takaró, itt a másik. Szerintem egyébként ezt a takarót Caspianra fogom felrakni. Caspira. Így rá is húztam. És akkor legyen már a kancakarámban is mondjuk nincsen kancakarámunk, csak egy csődörkarámunk van, illetve, csődörkarám, ott egy, nem, ez a kancakarám, bocsánat, kancakarám, csődörkarám, kancakarám, 2 diugratolóvunk, anyalánya, westernes lovunk, és 4, vagy hát legalábbis már 5 iskolalovunk. Igen, még Maja is itt van, ugye a Majáé a iskolalovak, a Violáé, hát ők ketten, illetve Rózsa, és Annáé Kefir, itt innen a Mézi, még Violáé a Pötyike, és még illetve neki a 3 fia van, szóval neki olyan 5 lova van, Annának 5 lova van, Violának meg hát 4 lova van. Illetve nem, neki is 5, mert itt van még a lova. Szóval Majának, Violának és Annának 5 lova van. Még ezt szerettem volna összeszerelni. Még 5, szóval ezt szeretném még megmutatni. Bocsánat, nem tudom ezt így összerakni. Kézzel. Na várjál, mindjárt összerakom. Most össze van rakva, szóval ezt nem tudom, hogy hova fogjuk lerakni. Nem tudom. Most ezen gondolkodnom kellett, hogy azt csinálom, hogy ezt ide húzom. Jobban őket ide.
felveszem őket. És így van egy karám, és ezt ide bebigyeztem, és ha kell, akkor oda be tudnak menni. Jó, akkor ez így lesz. Akkor ezt meg... Jaj, így. Igen. Szóval ennyit is szerettem volna. Ja, bocsánat, ez a takarónk is van. És ezt a tulipán kis csikóra szerettem volna felrakni. Tudom, nagy lesz, mindjárt fel is rakom. Hát igen, egy kicsikét nagy, de nem baj. Na, szóval ez is lett volna ez a mai videó. Itt van a lavarda. Azért még megmutatom még egyszer Caspian. Még ezért itt van még a hobbyhorszos kis pacikám is. Így teszi a kis kajácskáját. Mondom, mindenkinek ajánlom ezt a hobbyhorse lovat, ugyanis igazi versenyre is lehet vele menni. Majd nyáron szeretnék én is vele menni versenyre, ugyanis már szoktunk ugratni néha. Mostanában kimaradtak az edzések, de nem baj. Meg kicsit neki is lehet szünetelni, de aztán jól megmozgatjuk majd lassacskán a lovat. Télen nem lehet annyira kimenni a kertbe, mert ugye hideg van, és ezért nem tudunk annyira lemozgatni magunkat, de nem baj. Mindenkinek mondom, ajánlom ezt a hobbyhorse lovat, vagy, illetve Dorka horseként is meg lehet találni. Mindjárt mutatom. A kék kötőfékén rajta van, hogy Dorka Horse. Így lehet látni. Dorka Horse. Csak közben leesett a másik kötőfékem. Jaj! Szóval igen, mondom, mindenkinek ajánlom ezt a lovat. Köszönöm, hogy velem voltatok a mai videóban. Bocsánat. Igen, köszönöm, hogy velem voltatok a mai videóban. Sziasztok!